pad. Hát jelenti a fiatalságot, jelent szerelmet. Hát a kispad, ahol a futballisták ülnek, oda leülnek, akik a kezdőben nem kerülnek, nem rossz ott lenni, hogyha jól keresel, ha szarul, akkor meg nagyon szar érzés, mert akkor nem keresel semmit, ha nem játszol. Kispadon lenni nagyon rossz, sok embert kéne odaültetni. A padról nekem a gimis évek jutnak eszembe. Ajtó felőli padsor, hátulról a harmadik jobb széle, az volt az én helyem. Mindenkinek meg volt a helye, persze nálunk az osztályban, az volt az én helyem, és mindenki a saját helyére ült amúgy mindig, de mégis ez egy folytonos, mindennapos küzdelem volt, és harc. És hát sok-sok szabadidőt. Az, hogy a jó helyeken általában az összes pad foglalt, és állandóan küzdeni kell értük. Úgyhogy nekem ez, a pad, a sulis pad. Akkor életem szerelmével egy nyári délutánon, nem, délelőtten, amikor mindketten lógtunk a suliból, kiültünk a Feneketlen tó partjára, és egymás ölében fekve csokit ettünk, és élveztük az életet. Mindig azt éreztem, hogy veszélyben van a helyem. Nagyon durva. Nem értem miért.